felébredtem, kettőt láttam, a tükörképemet a falhoz vágtam, fürdőt vettem, fogat mostam, WC-n ültem, gitároztam és vártam. Hétvégenként 6-kor keltem, a padlót mostam, az ételt mertem, és eltanultam az összes dumát, és láttam rajtad az egyenruhád, és vártam. Rád vártam, tudod, mindenki függ valamitől, mindenki függ valamitől, tudod, hogy mindenki függ. Álmodj rólam, ahogy én is rólad, álmodj rólam, ahogy én is rólad, álmodj rólam. Úgy, ahogy én is, az érettségek, a fehér blúzok, a boros kólák, a vodka csúzok, a kövér lányok kényeztettek, s sosem láttam náluk szebbet. Vártam, rád vártam,